Na, sziasztok, én Rolika vagyok, és itt vagyok egy rövid kis videóval, amiben nem más fogunk csinálni, mint Clash Royale-ozni. Ugye milyen izgalmas? Meg hangzik. Na, én hallom a hangját, ti lehet, hogy nem fogjátok. Majd lesz, amikor zenét is nyomatok alá, hogy azért egy picit jobb legyen. Itt azt látjátok, 3-as arénában vagyok, és 5-ös levelen már elérhető ez is. Most próbáltam ki, nagyon durva. Szóval tök jó. Próbáljátok ki. És most ilyen meneteket fogunk menni. Mesteremcét is töltsétek le. Hülye bóntalattam, érted? Hát te mi halott, kibontja alattam? Büdös kretén állat. Ezt a büdös kretén. Hát ilyenkor összekláttam. Bocsi, hogy itt mellettem beszélnek, csak a barátom is éppen videót csinál. És ezért picit nagy lesz a hangcsata szerintem. Nem engedi, hogy átépítsen. Hát de most miért ilyen bunkó állatot? Ne ugráljál, ne agyon! Star Wars 3. Meddig várok a cseszed boldra? Milyen szar? Hogy én bamlott. Úgyis van egy Amíg nem adnak rangot, addig nem vagy itt. Hát... olyan erővel fogom kidondolni, mint ezt a mocskot hozzáállni. Nincs kretén állat. Nincs meg. Hát értem, hogy értem, Nagy van! Maradok szar! Úgy látom, hogy nagy. Na és... Hogyha még egy blokkot kiutaltam, és ezért Bocsi itt a hangzavar. Bocsi itt a csúnya beszédemmel. keresztül fogunk kitépni. Bocsánat, itt a mellettem lévő... Elnézést, csak videózik, és annyira Igen. vagyok jelenleg cseszve. Igen, ő is ezt csinál, ő is videózik. Ilyen a videós lét. Néha vannak játékok, amit... Igen, elég bölcsésznek szépen szólva. Igen, ilyenek a játékok. Na, és ennyi lett volna ez a videó, remélem tetszett. Iratkozzatok fel, és nyomjátok meg a like gombot. Na, sziasztok, én Rolika. Fejeljétek meg azt a lányt! Én Rolika voltam, sziasztok.